2018-ban alapítottam meg az Aliszka Borászat elnevezésű kézműves pincészetet, ahol jelen pillanatban tartózkodunk, az a borászatnak az egyik pincéje. Folyamatosan évről évre fejlődünk, minden évben készítünk újabb borokat, illetőleg a régieket folytatjuk. A borászatnak a zászlós hajója Hadrianus nevére hallgat, ami a kezembe is található. Ez egy 2020-as évjáratú Cabernet Franc, szőlőből készült, 14-15 hónapos töltfahordlós érlelésű testes vörösból. Bor méltán tükrözi Szekszárd borvidéknek a nyomait. Szekszárd és a szekszárdi borvidék ugye vörösborokról híres, de természetesen mi is foglalkozunk és termelünk fehérborokat is, így készül Sauvignon Blanc, illetőleg Chardonnay is. Borászatunk a harmadik alkalommal vesz részt a születi napokon. Ebből az alkalommal is készülünk újdonságokkal, hiszen nem csak a Hadrianus nevű borunk lesz kapható, hanem ezen kívül 7 másik fajta bor. Ebben helyet kap ugye egy Sauvignon Blanc, ami a Gaudium nevet viseli, ami örömöt jelent. Helyet fog kapni jó pár olyan vörösbor, ami mind házasítások, mind pedig fajta borokat jegyez. Hoztam egyébként különlegességeket is. Az egyik ilyen az Aura 21-es borunk, amely gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy a kék frankos, mely ős hazája többek között szekszárdi borvidéknek, mellette a Merlot, illetve kiegészítve egy 20% mennyiségben egy Cabernet Franc-nal. Egy igazi különlegességet tartogatunk még így a végére, ez a Somnium névre hallgató. Ez egy 2021-es évjáratú, teljesen különleges vörösbor, mert egy kicsit az édeskésbe hajló ízvilága, azt gondolom, hogy Szekszárdon igazán különleges, hiszen bár nem édesbor, hanem szárazbor, viszont mégis van maradék cukortartalma, és ennek köszönhetően azt érzi az ember, hogy minthogyha a szárazba az édeskésbe hajlana. Éppen ezért gondoltunk arra, hogy az elnevezés a Somnium, magyarul álom kifejezést mutassa be számunkra. 8 fajta bortétellel fogunk jelentkezni az idei borfesztiválon. A 9-es standnál leszünk megtalálható, ez gyakorlatilag a Vármegyeháza mellett, ha szembeállunk a Vármegyeházával, akkor a baloldali pultnál lehet minket megtalálni a fivérek borászattal együtt.